Pavkovics törbe, Urblik az lövőhelyzet, lapos próbálkozás, Dus középre üti, és itt van a gól. Novotny a kipattanót a hálóba pofozza. Az 50. percben megszerzi a vezetést a Vasas. Itt Pavkovics nagyon jól vette észre Urblikot, aki futtából belsővel tette kapura, és picit azért Dus ebben a kapott gólban benne van. A bravúrt, a védést azt nem lehet elvitatni tőle, de pont oda középre ütötte. Pavkovics beadja, Radó fejel, gól a 73. percben. Azt hiszem, hogy ezt a fővárosi rangadót Radó András eldönti. És ugye Pavkovics, ő jött fel a támadással, ő adott középre, Hiditől kapja Pavkovics a labdát, és azért ez igencsak megsüvegelendő teljesítmény Pavkovics Bencétől. Radó. Jó a bepassz, Berec lövőhelyzet, teker Berec, gyönyörű gól! 3-0 a 93. percben lesimázza ellenfelét a Vasas. Önzetlen Radó leadja, Berec észreveszi, hogy ezt el lehet tekerni, és a kapufa kisegíti hazai pályán. Gyönyörű mozdulat, gyönyörű gól.